Kubla Kán. Kubla Kán tündérpalotát építtetett Xanadúban, hol roppant barlangokon át örök ébe veti magát az Alf, a szent folyam. Mérföldnyi jó földet tizet, gyorsan toroncs fa lövezett, s itt tömjén fanyílt, illat volt a lomb, tündöklő kertek és kanyarpatak. Ott sötét erdők, vének, mint a domb, öleltek napos pázsit foltokat. De ó, amott a cédrus fötte bércen, a mélybe milyen hasadék szakadt, micsoda vadhely, démon kedvesét sem siratja szentebb, iszonyúbb vidéken elhagyott nő a sápat hold alatt. S e szakadékból forva, zakatolva, mintha a föld gyors lélegzete volna, hatalmas forrás lüktetett elő, torkából, mint felugró jégeső, vagy mint a pejvás maga csép alatt, ívben repült a sok nagy szirt darab. S táncos sziklákkal együtt így okátta a folyót a kút örök robbanása. Öt mérföldet átkanyarogva szállt a Szent Alf a völgybe nagy erdők alatt. Aztán elérte a barlangokat, s leviharzott a halott óceánba. S e messzi zajból Kubla ősatyák szavát hallotta, hadak jóslatát. A képalota nézte sok száz lenge tornyát a vizen, és egy zene volt a forrás és a barlang együtem. Ritka művészet, ihlet és csoda, jégbarlangok és napfénypalota. Ismertem egy lányt valaha, látomás lehetett. Abesszínia lánya volt, Abóra hegyéről dalolt, s cimbalmot pengetett. Zendülne csak szívemben még egyszer a dala, oly vagy gyönyör gyúlna ki bennem, hogy felépítném csupa muzsikából azt a szép fénydómot, a jégtermeket, s mind látná, aki hallana, s vigyázzatok, kiáltana, szeme villám, haja libeg, hármas kört reá elébb, s csukja szemünk szent borzalom, mert mézen élt, mész harmaton, s itta a mennyország tejét.